Sziasztok, szép napot! Hát érkezett egy csomag, mint láthatjátok. Na, vajon mi van ide írva? Hopp, egy hibrid inverter. Na, hát nézzük meg, bontsuk ki, hogy mi is a csomagtartalma. Na hát így érkezett sérülés, nem nagyon van a csomagoláson, itt van egy kis nyomódás, de hát gondolom úgyis normálisan csomagolva van. És akkor bontsuk ki, felteszem a telefont az állványra. Hellóka, én is itt vagyok. Na majd én most kibontom. Mehet? Mehet. Persze, hogy mehet. Csűmennyit fogok mosni. Megjött a bontogató. Azt mondta, boszorkány vagyok. Akkor most boszorkány konyha indul. Jaj, de szép cuncika. Öleges meg, puszilgass meg. Baba. Hibrid baba. Azt nézzétek, hibrid babája van neki. Na, átadom a stafétabotot. Ennyit akartam, ha már átvettem. Na hát az asszonyka nem bírt magával. Ugye mindig megnyeri ezeket a csomag átvételeket, mert mikor jönnek a csomagok, én alszok. Hát igen. Akkor vegyük ki a dobozból. Szokásos habszivacs. Hát nagyon nem tud sérülni így. Hát azt kell mondanom, ez nagyobb, mint az Elson. Ha minden igaz, de majd meglátjuk. De nem is nehéz, hát ilyen Elson nehézségű, megmondom őszintén, 7 kg, 8 kg környéke lehet. Kapunk hozzá egy ilyen kis leírás, hogy tiszta, színuszos, 24 voltos inverter. Sajnos németül van, én németül nem tudok. Akkor nézzük. Pozitívum. Nézzétek. Igaz, szerintem a méret az nem teljesen lesz jó, mert ennél azért vastagabb vezetékek kerülnek bele, de egy hosszú ilyen hát kábelvég, hogy ugye ne csak simán a vezetéket dugd az inverterbe, hanem tegyél rá érvékhüvelyt. Hopp, valami kiesett. Nem tudom, hát ez most az akkucsatlakozónak van-e? Egy darabot találtam ebből, így benne volt a produkt manuálba. Végül is. Nincs belőle kettő, gyerekek. Egy ilyen szemes alút kapunk, ez valószínű a földeléshez van. Ugye van egy ilyen rövid leírása az inverternek. Itt leírja, hogy 3,6 kV és ugye per kilowatt a power factory-ja. MPPT range 40-től 450-ig, és 500 volt, hát maximálisan 500 volt, és 40-nél már bekapcsol. Hát valószínű ennek is hogy jól üzemeljen az inverter, ilyen 250 legalább kell, hogy legyen, 250 és 350 között kell, hogy essen. Hát általában az inverterek nagy többsége, az ilyen inverterek nagy többsége, ilyen 250-300 környékén dolgozik jól. Ugye az MPPT-je, hát itt leírja, hogy high frequency, tiszta színusz, napelem és ugye hálózati megtáplálás. Van benne CAN RS485 BMS kommunikációra, meg Wi-Fi Remote Monitoring opcionál, hát valószínűleg ebben nem lesz. Ugye itt leír mindent, itt vannak az adatok, nem rossz.
És kapunk ugye itt a Inverter User Manuált, amiben hát eléggé sok minden le van írva. Itt, hogy 30 cm-en ne legyen tőle semmi. Bár én a másik inverternél ezt nem tartom. És ez egy jó vastag kis könyvecske. Itt vannak a beállítási pontok, és egyebek, de ezt majd megnézzük későbbiekben. Na szóval, hát nem tudom mennyire látni, ugye itt a szűrőnél van egy ilyen fekete kis szivacs, és innen is csavarozzuk le akkor az elejét, de mindjárt megnézem, van rajta? Azt a gyerekek, ezen nincsen ilyen garancia pecsét, ha jól látom, de belenézünk mindenféleképpen. Ott van valami F betű, ennyi. Ez semmi normális ragasztás, de belenézünk. Az lesz az első, nem kíméljük, garanciát bukjuk is. Akkor, na nézzük a csatlakozásokat. Hát, érintésre nagyon jó, kellemes, nem olyan, mint az Eoson, megmondom őszintén. Na és ez hogy jön? Lefele, hoppá, alulról is van neki. Hát ez nem olyan, mint az összes többi. Itt alul is van csavar. Feszegethetem én. Hoppá. Hoppá, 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 hoppá. Hoppá, hoppá. Ugye MC istisen. Hoppá, hoppá. Na, így nézzünk ki. Itt vannak az akkumulátor csatlakozók. Nem rossz. Legalább, hát igen. Eléggé vastag a csatlakozás. Jól meg van oldva. Itt a PV oldali csatlakozás. Itt meg az AC oldali csatlakozása. Hát igen. Itt nincs benne védő, mint láthatjátok. Itt a hálózati bemenő van, és a kimenő. Itt a kommunikációs port, és USB-s kommunikációs lehetőségünk is van, plusz a BMS, hát ez az RS 485-ös. Hát nem tudom, ebből létezik-e más forma. Létezik olyan, amiben van bemenő, nem tudom mennyire látni a videón, pont rásüt a nap ide a telefonra, de ott, hogy látjátok, van olyan, hogy L1, N1, L2, N2, hát itt hiányzik ugye a csoki, de megnézzük. De röfedjük be, nézzünk rá. Na hát ugye van nekem ez a 24 voltos lítium-ion kis pakkom, amit én csináltam egy dobozba. Hát nem szép, de legalább elég csúnya. A célnak megfelel. Nézzük meg, kapcsoljuk be az invertert. Akkor ugye ilyen csatlakozóval csatlakozunk az aksihoz. No, egész jó ez a csatlakozás itt. Bár az alátétek, megmondom őszintén, itt ilyen festettek, majd leszerelem, megmutatom. Szerintem nem kellene ilyennek lennie. Egy. És akkor dugjuk össze. Csicsat, bum. Egy. No. Akkor robban vagy nem robban?
Hopp, kapcsol az inverter. Valamilyen folyamatosan nem. Hű, kint a fényen nagyon nem látni. És már csinálja is a 236, bekapcsolta a relé. Így néz ki a monitorja. Nem rossz. ...28 volton van az akkumulátor, PV ugye nincsen. De itt majd a szétszedésnél a kondik tele lesznek. Majd rá kell indítanom. Mert szétszedem mindenféleképpen. Hát, pár dolgot kiír. Na majd itt tesztelésnél elkezdjük állogatni. Itt lehet állítani a 0-1-esbe, hát igen, eléggé sok mindent. Az abban itt nem látni, majd teszt videóba megnézzük, működik. Szóval bátran szétszedhetem. Megállt a pacemaker. Kapcsoljuk vissza. A kondiban volt még, láttátok, lehúztam. Azért eléggé sok volt benne. Na. Nézzünk bele a kicsikébe. Ez fenomenális. Ennyi. Hát ez nem sok minden. Na, de tekerjük akkor ki a csavarokat. Nézzünk bele. Garancia bukás, gyerekek. Szerintem ez nem olyan, mint a Daxtrom, hanem inkább Eoson belső, de hát általában ezek egy belsőséggel rendelkeznek, de pozitív, hogy az akkumulátornak a bekötése, hát ilyen sarus végül is, nem ez a csokis, és eléggé vastagnak tűnik itt ez a bekötés. Nem tudom, hogy ez most itt egybe van az egész. Igazság, ha ilyet vásároltok, én azt mondom, hogy mivel az ára nem egy itthoni inverterhez közelít, hát mindegy, hogy szétszeded vagy sem, meg hát a garanciát azért nehéz érvényesíteni. Ha meg valami baja van, és olyan az eladó, akkor alaplapot úgyis küldenek neked, hogy te már szétszedted. No, így nézünk ki, nem tudom mennyire látni. Hát, igen, itt van benne. Hát nem tudom, lyukálok bele, bekapcsolom. Be volt kapcsolva, kisültek a kondik. Hát itt vannak a hetek, vagy IGBT. Igen, mondom. Másik oldalt. Igen, azok a fetek, MOSFET-ek, és emitt vannak az IGBT-k a túloldalt. De érdekel. Na, de nézzünk itt bele. Levesszük ezt a műanyagot. Kíváncsi vagyok, mit tud majd ez az inverter. Tesztelések során. Majd megnézzük, bár még az Eoson tesztel is ugye lógok, de mióta meg lett kokányolva, azóta nem melegszik egyáltalán. Jóval hidegebb ott a kötésnél, mint eddig volt a csokival.
Szóval mondhatni, hogy jól sikerült, és azóta is teszi a dolgát. Megnézem, aha, ott van egy csavar még. Megnézzük itt a MPPT oldalt is. Így nézzünk ki. Hát azért van benne. Egy 200 amperes biztosíték van itt a pozitív ágon, mint látjátok. Ott. Hát nem lyukálok, mert tényleg megráz a kondi. Így nézzünk ki. Borul minden is. Na hát itt a PV oldali tekercsek, ugye az AC oldali. Hát nem rossz, de súlyra nem egy Dagstrom. Megmondom őszintén, hát hasonló kaliberű lehet, mint egy Eosson inverter, ugye? Leveszem a kamerát. No, hát igen, itt PV oldalon van egy 680 mikrofarádos kondink 500 volttal, akkor ugye ez az akuké, ez a kondipak valószínű, hát így nézünk ki. Ide valószínű még egy kondi befér, de szerintem ezt a nagyobbik inverterre szánták, hát egész kultúrált. A vezetékek keresztmetszete, hát itt AC oldalon ez elégségesnek mondható, ez olyan 4 négyzetmilliméteres környéke, nem látom, hogy rajta lenne, de ott van, hogy 14 AVG, ha látjátok. És igazság, itt ez, hát a PV oldalon szintén zenész, 14 AVG-s, hát itt azt írja, hogy 500 voltig és 105 Celsius fok. Én ide tettem volna vastagabbat, megmondom őszintén. Hát így néz ki. Egy kis inverterecske. Nem rossz. Itt ugye a kommunikációs porthoz jön a vezeték. Nem tudom, hogyha ez a biztosíték egyszer kimegy, akkor ezt ott élmény lesz cserélni. Hát így néz ki. Kíváncsi vagyok majd a tesztek során, mit fog mutatni. Valószínű ő és a Dagstrom megkapja a főzőlapot szerintem, hogy lebírjunk jönni a hálózatról. Ha a panel bővítés meg lesz, akkor már hát eléggé közel vagyunk ahhoz, hogy hálózati áramot keveset használjunk. Ugye, hát hogyha ő 2 kW terhelést folyamatosan elbír, plusz a Dagstrom is, hát ugye agyon terhelni őket nem lehet, hát 3,6 kVA, ugye a kilovoltampert nézzétek mindig, ne a kilowattot. Ő valószínű, azt mondom, hogy kényelmesen 3 kVA-t el tud viselni, meglátjuk, hát na de, hát igen, meglátjuk, az a baj, panelbővítés kell mindenféleképpen, hogy ő is kapjon stringet, meg a Dagstrom is kapjon stringet, és akkor tudom a főzőlapot rájuk tenni. Hát meglátjuk, hogy majd hogy fog működni. Ugye a főzőlapnál a fázis az külön lesz, a nulla meg együtt, szóval ezt majd ki kell találnom, hogy hogyan is oldom meg azt, hogy külön inverterekről menjen a főzőlap. Na, de nézzünk, hogy összerakom, és akkor megnézzük, hogy mennyi az önfogyasztása ennek az inverternek pontosan.
Na hát összeraktam. Ugye nézzünk egy önfogyasztást, ami, hát azt kell mondani, elég ingadozó, 1 amper és 1,3 amper között ugrál. Na de így néz ki ez az inverter. Majd teszteljük. Most csak gyorsan felraktam azt, hogy megérkezett egy ilyen kis csoda. Kíváncsi vagyok, mit tud. Ja, egy adattábla elmaradt, ugye itt van minden leírva. Amit eddig is mondtam, 3600 volt amper, IP21-es, szóval ez csak beltéren használ, ahol nincs pára. Na, köszönöm, hogy megnézted a videót, feliratkoztál a csatornára. Sziasztok!